formák! Itt volt egy vágymagazin, kivitt el! Jó! Sáki Gyuszi! Vagy tapsod, Sáki Gyuszi! Gyuszikám, valamit csinálj vele! Hallod, ez jó így? Gyuszko, ez jó így? Jó, hát! Tér Gábor! Szabó Ákos! És Sáki Gyuszi! Figyelj oda, figyelj oda, figyelj oda, figyelj oda! Állatok vannak, állatok vannak, állatok! Néha! Szabó Ákos! Mindenkit sok szeretettel köszöntök, hölgyeim és uraim! A mezőmelőnyi állatkertben! Én nem tudom, hogy ki van a kerítésen kívül és a kerítésen belül, de ezt döntsétek el ti magatok! Így van! Az biztos, hogy belül renegátok vannak, Tér Gábor renegát, Szabó Ákos húzza a csíkot, figyelj oda! És Sáki Gyuszi is készül valamire! Gyerekek, mondtam! A renegátok, gyerekek! Sáki Gyuszko! Tér Gabi, akinek mind a kettő térde barátai szarrá ment! A legutolsó bemutatón tulajdonképpen főtétre már a Tér Gabi bal térde, gyerekek, én látom a térdén a forc, az ki van helyezkedve, így nem akar föl, de Tér Gabit meg kell hamarosan műteni, de itt van velünk, csak úgy, mint ott Sáki Gyuszi! Sáki Gyuszko! Szabó Ákos! Én nem tudom, hallod, amit megígértek, hogy lesz valami buli, ez már az, szerintem ez már az. Nem tudom, mikor lesz a buli? Nem tudom, hallod, és a mezőben én is tippáltak a buli. Remélem nem esik egyet, hogy megosztok. Én is! Figyelj oda, gyönyörű szép stopja az elején, nagyon szép! Tér Gábor! Jön Sáki Gyuszi, figyelj oda! Sáki Gyuszi megindul, mint az orvérzés! Tér Gabi! Sáki Gyuszko, a Malackó, hölgyeim és uraim! A fináléra készülődjön a többi fighter barátaim, egyszerre majd be lehet jönni! Le kell durratni mindegy, de még nem! Majd, hogy a szólunk, de készülődjetek! A szalag mögé mindenki fáradjon ki! Sáki Gyuszi! Sáki Gyuszko! Szabó Ákos! Tér Gábor nem látom! Sáki Gyuszinak szóljon a tors! Biztos hülye, aki nem normális, barátaim! Szabó Ákos! Ó, gyerekek! Grande finálé! Készülődjenek a Stuntriderek majd! Sáki Gyuszi jelen pillanatban, Tér Gábor és Szabó Ákos a pályán! Na mi van? Semmi? Hogy van? Sehogy? Gyere már! Gyere már! Sáki Gyuszko! Még ma nem is hallgattunk Scorpion, gyerekek! Hol voltak eddig a Scorpion? Hol volt a Scorpion? Hallgattunk? Ezt a mentességét! Jó van! Jön a hurikán! Gyere! Gyuszko, minden! Nagyon sok pénzünk! Nem
hogy kap nagyon sok benzint. Ajaj, eléget, azt mondják eléget. Tűzoltók, figyelem, rajtkész állapot. Ha megszólal a sziréna, azonnal ugorjatok a csőre. Ó, tornádó, gyerekek, tornádó! Vagy inkább hurikán! Csáki Gyuszi! Szabó Ákos! És most jöhet! Vigyázzanak, kigyullad az akár miatt! Na mit mondok? Este belepisíljetek nekem! A gyerekeket, ha hazaviszitek, mielőtt lefektetnétek! Látom, mielőtt lefektetnétek, pisítessétek meg! Jöttek a fináléra! Az összes táncfelvért kérjük szépen, gyertek be a fináléra! Finálé! Gyertek, hölgyeim és uraim!